Hello, sziasztok! A kommentelőknek adnám azt, hogy a Fideszre, hogy szavaztam, és sokan meglódtak érte, meg stb. Meg cigányoztok, általában krumplié, meg ilyesmié. Hadd kérdezzem már, a szélsőségre szavazzunk? Mi, akik el akarnak tiporni minket? Szerintetek? A cigányok nélkül hol lennétek? Hadd kérdezzem, az útkarbantartóknál ott dolgozunk. Az egész építőiparban ott vagyunk. Igazság szerint 70%-át a trágya munkákon, a földeken, mindenhol. Mi végezzük el 70%-át. És akkor még tilottok meg minket. Szélsőséges jobbra vagy a izére, ez az ellenzékre. Ilyen az ellenzék. A Fidesz adott is valamit, annak ellenére, hogy vesz is el. Én imádom a Fideszt, szeretem a Fideszt, tudom azt, hogy jobb lesz ez az ország. És azóta biztonságosabb ez az ország, mióta ők vannak. Akiknek nem tetszik, nem tetszik. Sok a rasszista buzi, aki itt van fönt ezen a faszon platformon, tisztelet a kivételnek, hozzáteszem még egyszer, tisztelet a kivételnek. De 70%-a, aki rasszista, meg cigányozik, meg izéget, gyerekek, nézzetek már tükörbe először ti is. Jó? Mit tanítottak nektek a szülők? Azt, hogy a cigányt le kell köpni, meg le kell fújogni. Ez nem erről szól. Én se parasztozok. Meg az, hogy krumplié, meg ilyeneké vették a szavazatot. Higgyétek el, nincs rá szükségem a krumplira, meg a izére. Amit ti mondtátok, sörre, meg az utalványokra. Jaj! Analfabéta köcsögök. Tisztelet a kivételnek. Na, ha valamit akartok, este 7-kor benn vagyok live-ba, egész nyugodtan várok mindenkit szeretettel, az összes rasszista buzit is várom, jó? Nagy szeretettel, gyertek!